lehetőségünk, hiszen előtte emlékeztek rá, hogy a Dénesnek is volt ugye ajtó-ablak helyzet, amit nem sikerült realizálnia. Ez egy pozitívum, viszont azt gondolom, hogy a mérkőzésből 60 percet itt hagytunk. Minden tekintetben, játékban, akaratban, elszántságban, elképzelésben. Semmi olyan jele nem volt a héten a munkában, hogy ezt kapjam vissza, vagy ezt kapja vissza a közönség. Nem tudom, hogy miért éreztem úgy, hogy jobban felszabadultak a játékosok belülről, és ennek igazán a nyomát az elején nem is nagyon láttam. Összességében mai mérkőzésen egy X az benne volt a játékban, de nem mondom, hogy az Szombathelyében miért. Számomra teljesen érthetetlen módon felfogásba kezdtünk el futballozni, és azt mondom, hogy mi mindig megbocsátható, mert az a dolgom, hogy ezeket korrigáljam, megpróbáljam korrigálni, hanem hiányzott belőlünk az a fajta lüktetés, az a fajta elszántság, amit én azt éreztem a héten, hogy ez meg lesz a csapatban. Tudjuk, hogy több kultúrából jött játékosaink vannak, főleg déliek, akik szeretnek délutánig aludni, ha kell, és késő éjszaka lefeküdni, vagy nem tudom, hogy ez így van, de ezt én nem tudhatom. Minden percet ki kell használni, hogy a közösség együtt legyen, beszélgessenek sokat, hát ha valamit egyik át tud adni a másiknak, és ez mindig segítség lehet. Én ezt gondoltam. Nem is nagyon szeretnék ettől eltérni, mert én azt gondolom, hogy erre szükség van. Nem tettünk meg mindent, hogy nyerjünk a saját pályánkon. Ez az igazság. És én ezért roppantul el vagyok keseredve, és azt kell mondanom, hogy én nekem elnézést kell kérnem a szurkolóktól. Többet kaptunk, mint azt hittem, hogy sokkal másabb lesz ma. Én szerintem kaptunk segítséget, nem igazán éltünk vele. Én tényleg azon fogok dolgozni, hogy amit ez a szurkoló tábor érdemel, azt kapja vissza. Nem ígértem soha senkinek, hogy brillírozni fogunk, főleg nem ezzel a csapattal, de tényleg alap dolog kell, hogy legyen. És ezt már szerintem 1000-szer elmondták itt, de muszáj 1001-edikre elmondanom. Ezen a pályán csúszni lesz.